Tegnap a türelemről beszéltünk, and how it is that Krishna in this 23rd chapter of the 10th canto, he's laughing and smiling when he hears about the failure of the cowherd boys. és arról, hogy hogyan lehetséges az, hogy Krishna nevet, amikor hall a tehénpásztor fiúk sikertelenségéről, kudarcáról, úgymond, a 10-ének 23. fejezetében. So at the end of our discussion yesterday, we quoted a verse. Tegnap a lecke legvégén idéztünk egy verset. Vipado naiva vipada, which describes, vipad means problems. A vipada az problémát jelent. Problems are not really problems. A problémák nem igazából Vipado naiva problémák. vipada. Sampado naiva sampada. Good fortune's not really good fortune. A jó szerencse nem igazán jó szerencse. Vipad vismaranam Vishnu sampan narayana smiti. Real wealth is when we remember the Lord. A valódi gazdagság az az, amikor emlékezünk Istenre. And real problems are when we forget Him. És az igazi probléma az az, amikor elfelejtjük őt. So we go out like this, and it helps us to remember the Lord. Így megyünk ki, és az segít, hogy emlékezzünk az Úrra. And yesterday we told something about the story of this wealthy man who got initiated. És tegnap elmeséltük ezt a történetet erről a gazdag emberről, akit felavattak, aki avatást kapott. And his guru told him that you should go and beg door to door. És a guruja mondta neki, hogy tessék koldulni házról házra. And it wasn't very pleasant. Nem volt nagyon kellemes. It was very, very difficult. Nagyon nehéz volt. But what is a real vipad? What is a real difficulty? De mi a valódi vipada, mi a valódi nehézség? I don't know if you're like me, but sometimes I would think over the past, why is this happening to me? It's not fair. Nem tudom, biztos ti mások vagytok, de én úgy gondolkodom néha, hogy hát ez meg miért történik pont I went to velem? Mangalartik this morning. I chanted my rounds. Nothing bad should happen to me. Ez nem igazság. Elmentem Mangalára, lecsapáztam a köreimet, semmi rossz nem kellene, hogy történjen velem. I'd like to share with you some things from Anucheda 93, from Srila Jiva Goswami's Paramatma Sandarbha. Szeretnék Srila Jiva Goswami Paramatma Sandarbhának 93. Anucsédájából megosztani veletek. It's a very deep philosophy. Nagyon mély filozófiai Why pont, is there suffering? Why is there problems? hogy miért van az a szenvedés, miért vannak We're just problémák. going to touch a little on it. Csak egy picit megyünk bele. Jiva Goswami says, Dukhanubhava nama hyanta karane dukkha sparshaha sacha sparshaha swasmad bhavatu sparasmad veti dukkha sambhava visheshat asavagya doshascha surya drishtante naiva pariritaha pratyutta gunat vinaiva darshitascha. Why? What is the necessity of suffering? Miért van szükség szenvedésre? Jiva Goswami says, Dukhanubhava nama hyanta karni dukkha sparshaha. When you suffer, Mikor szenvedsz, hyanta karni dukkha sparsha, that suffering touches your heart. akkor ez a szenvedés, ez megérinti a szívedet. His girlfriend left him. Barátnője ott hagyta, 5 girlfriends in a row. 5 barátnője And he's sorban, crying. és akkor sír. He feels very, very sad. Nagyon szomorú. So what is the purpose of that? Mi ennek a célja? But Jiva Goswami says, when we've suffered like that, then we can understand the suffering of other people. Jiva Goswami azt mondja, hogy amikor szenvedünk ilyen módon, akkor képesek leszünk megérteni mások szenvedését. And that suffering touches our heart. És akkor mások szenvedése megérinti majd a Sparsha, szívünket. it touches us. Sparsha megérint. Then Jiva Goswami goes on to explain. És aztán Jiva Goswami folytatja a magyarázatát. Yatu bhaktanam sukam tatasya bhakti rupam eva. What is the sukh? What is the happiness for devotees?
Mi a szukka, mi a bakták boldogsága? Prasadam? A prasádam? It's my happiness. Ez az én boldogságom is. Kirtan with the devotees. Kirtan a That's good. baktákkal, ez is jó. Krishnakund, that's really good. Krishnakata is nagyon jó. Sing Doni Tai Vijay Gauranga. That's really good. Anita Vijay Guranga Darshanaja. Tatatesham dukam cha bhagavat prapya antarayanaiva bhavati. He says that for devotees, their only suffering is when they can't practice bhakti. Azt mondja, hogy a bakták számára az egyetlen szenvedés az az, amikor nem képesek gyakorolni a baktit. Sometimes we want to distribute books. Néha szeretnénk könyvet osztani, We want to please Gurudev. akarjuk elégedetté tenni Gurudevát, We want to please Srila Prabhupada. akarjuk elégedetté tenni Srila Prabhupádát. Naranja Maharaj told us what happened to him the first time he ever went out for book distribution. Naranja Maharaj elmesélte, hogy mi történt vele, amikor először kiment könyvet osztani. He ended up just crying all day Csak sírt egész nap. because nobody would even talk to him. Senki nem is beszélt vele. It was very, very difficult. Nagyon-nagyon nehéz volt. So that when we can't perform that bhakti, that's a cause of suffering for devotees. Amikor nem tudjuk gyakorolni a baktinkat, ez a szenvedésnek egy oka a bakták számára. But Jiva Goswami says, when the devotee doesn't give up, De Jiva Goswami azt mondja, hogy amikor a bakta nem adja fel, and in spite of their suffering, és a szenvedése ellenére they continue to try, továbbra is próbálkoznak, and something magical happens. akkor valami varázslat történik. Tatra charika bhagavatyeva chittardhrita jayate. Chitra means the heart. Adhrita means to melt. The heart melts. Chitradrita, a chitta, az a szív, a drita pedig, hogy megolvad. Megolvad a szíve. Whose heart melts? Kinek a szíve? Krishna's heart melts. Krishna szíve. When Krishna sees the devotees, they're so determined they're not going to stop. Amikor Krishna látja, hogy a bakták annyira eltökéltek, nem fogják abba hagyni. Even though they had such a bad day. Annak ellenére, hogy annyira nehéz napjuk volt. And they're just crying. Nobody's taking anything. I'm És csak crying. sírnak, mert senki nem fogad el semmit. When Krishna sees a devotee is not stopping, and in spite of that, Amikor Krishna látja, hogy a bakta még ennek ellenére sem áll meg, then Jiva Goswami says, akkor Jiva Goswami azt mondja, Tatra chadika bhagavacheva chittardhrita jayate. Krishna's heart melts. akkor Krishna szíve megolvad. And then something else happens. És valami más történik. Sacha bhaktir evati. When Krishna's heart melts, that becomes our bhakti. Amikor Krishna szíve megolvad, abból lesz a mi baktink. So vipado, naivas vipada, sampado, naiva sampada. What's really suffering? What's really wealth? Szóval mi igazából a szenvedés, és mi igazából a gazdagságunk. We should think about it. Gondolkodjunk el ezen. And we should take some advantage to learn tolerance. És használjuk ki ezt a lehetőséget, hogy megtanuljunk elviselni As we were dolgokat. reading yesterday, Srila Bhaktisiddhanta's purport, Mint ahogy tegnap Srila Bhaktisiddhanta magyarázatát olvastuk, where he said that sometimes renunciates, people who take to Krishna consciousness, they're forced to face the results of their previous misdeeds. azt mondja, hogy a lemondott rendben élőeknek néha kénytelenek szembenézni a korábbi rossz cselekedeteiknek a bűnös visszahatásaival. Sometimes it makes us angry. Néha ettől bedühödünk, We get angry, blame that person. és elkezdünk hibáztatni ezt vagy azt a When I személyt. used to distribute books in LAX, the airport in Los Angeles, Volt, hogy a Los Angeles-i repülőtéren osztottam könyvet, the Christians would come
And they would try to break up your sails. They would do anything they could to just make you have a terrible day. Jöttek a keresztények, és próbálták megakadályozni, hogy bárki is könyvet vegyen tőlünk, vagy bármit megtenni, hogy egy nagyon borzasztó napunk legyen. And we tried a lot of things dealing with them. És nagyon sok mindent kipróbáltunk, hogy hogyan lehetne bánni velük. Sometimes we were sarcastic. Néha szarkasztikusan bántunk velük. They would say, "Have you heard of Jesus?" Kérdezték, hogy hallottál már Jézusról? And I would say, "Jesus, I love Jesus. I love Swiss cheese. I love mozzarella cheese." And we would tease them like that. Jézusról, vagyis a sajtokról? Tehát ez hasonlít így angolul, elég durva. A svájci sajtot is szerettem, a mozzarellát is. Or sometimes I would say, "Jesus? No, I've never heard of him. Who's that?" Nem, sose hallottam róla. Ki az? I say, "You've never heard of Jesus?" Sose hallottál Jézusról? No, my parents are Hare Krishna devotees. I don't know. Nem, a szüleim krisnások. And sometimes I say, "Who is this Jesus? You don't Jesus?" Ki ez a Jézus? J-E-Z. Hogy betűzünk magyarul? Tehát, hogy kibetűzték. It's a common name amongst Mexican people. De ez a mexikóiak között egy ilyen And közös, they pronounce it a little differently. gyakori ném, csak And I most say, máshogy. Jesus, he works on my car, yeah. Igen, Jézus, hát ő az autószerelőm. But really none of those things worked very good. De ezek nem működnek nagyon. It just caused more problems. Csak sokkal több problémát okoz. After some years of dealing with these kind of people, I learned what to do. De sok év alatt megtanultam, hogy mit kell tenni. First of all, you could always tell them who they were. Először is mindig meg tudjuk mondani, hogy kik ezek. Because nobody walked up to us in the airport, basically. Mert senki más nem jött oda hozzánk a repülőtéren szinte. When if somebody walks up, he's probably a Christian. Ha valaki oda jön hozzá, az And they kind of have keresztény, this forced smile on their face. és van ez a nagy mosolya. And now they say something, they're a little nervous because they think you're a cult member. És Right? kicsit idegesek, meg gondolják, hogy kultusz tagja vagy. And I learned how to deal with them. I learned how to deal with És them. megtanultam, hogy hogyan I bánjak say, velük. "Are you a Christian?" Keresztény vagy? They'd say, "Yeah." Igen. Really? I've been out here all day. I've met so many atheists, so many angry, nasty people. It's so good to meet a man of God. And I would kind of grab them and then half embrace. Tényleg keresztény vagy? Jaj, de jó, végre. Annyi ateistával találkoztam, csúnya emberekkel, bunkókkal, és annyira jó, hogy találkozom végre Isten egy emberével. Here, let me És így give meg you. is öleltem őket egy kicsit. Here, let me give you something. Hadd adjak neked I valamit. wouldn't give them a book, Nem könyvet, but I used to carry prasadam flowers in my hanem pocket, prasszállam virágokat tartottam a and I'd zsebemben. give them a prasadam flower with so much affection and so much gratitude and appreciation for them. És nagyon sok hálával, méltányolással, tehát hogy nagyon értékeltem őket, és nagyon sok érzelemmel, szeretettel odaadtam nekik ezt a virágot. The same thing always happened every time I did that. És minden alkalommal, amikor ezt tettem, mindig ugyanaz történt. They'd get like a kind of confused look on their face, Így nagyon meg vannak zavarodva, látszik az and arcukon, they just walk away. és elmennek. And I felt so happy. It was such a nice exchange. Én meg boldog vagyok, mert jó kis kapcsolatunk volt. So, for devotees, whatever suffering that we experience in our service, that's our greatest happiness. A bakták számára, ami szenvedést tapasztalunk a szolgálatunkban, ez a legnagyobb boldogságunk forrása. It's an opportunity for us to show Krishna how to terminate him and maybe even melt Krishna's heart. Mert akkor itt van a lehetőségünk, hogy megmutassuk Krishnának, hogy mennyire eltökéltek tudunk lenni, és még az is lehet, hogy sikerül megolvasztanunk Krishna szívét. I want to tell you a Christian story, Ezt szeretnénk mondani egy keresztény which I történetet heard from nektek, Radhanath Maharaj. amit Radhanath Maharajtól hallottam. One day, Francis of Assisi, who Prabhupada said was a first-class saint, Egy nap Assisi Szent Ferenc, akiről Srila Prabhupád azt mondta, hogy első osztályú szent he volt. was walking with Brother Leo.
Leó testvérrel sétált. And they were traveling a long ways, Hosszasan gyalogoltak. and it was very cold. Nagyon hideg volt. And it started a freezing rain. They were soaking wet. És ilyen ónos eső esett, nagyon-nagyon hideg volt, átáztak. And finally, they arrived outside the church where they were going. Végül megérkeztek a templomhoz, ahova jöttek, a kolostorhoz igazából. And on the way, Francis had asked Brother Leo, És útban odafele Szent Ferenc Francis megkérdezte Leótól, what is real joy? mi a valódi boldogság? What is real happiness? Mi az igazi öröm? And he told him that someone may say that real happiness is to feed the poor. Lehet, hogy valaki azt mondja, hogy a valódi boldogság az az, hogy megetetjük a szegényeket. But I don't agree. De nem értek ezzel egyet. Someone may say that real happiness is you do a miracle and you give sight to a blind person. Van, aki más lehet, hogy azt mondja, hogy csodát teszel, ez az igazi boldogság. Csodát teszel, és visszaadod a látását egy vaknak. I don't agree. De még ezzel sem értek. Someone may say that real happiness is you bring a dead person back to life. Van, aki más lehet, hogy azt mondja, hogy az igazi boldogság az az, amikor a halottat feltámasztod. I don't agree. Nem értek ezzel. Someone may say that you memorize the entire Bible, you know how to speak about it, and that's real happiness. I don't agree. Van, aki más szerint, hogyha emlékezetedbe vésed, megtanulod kívülről az egész Bibliát, és szépen tudsz idézni belőle, és beszélni belőle, ez a boldogság, de ezzel sem értek egyet. So finally, Brother Leo, he said, what is happiness then? Leó testvér aztán végül megkérdezte, na jó, akkor mi a boldogság? He said, I'll tell you what is real happiness. Megmondom, hogy mi a boldogság, a valódi. If when we arrive at our destination, at the church, amikor megérkezünk a végcélunkhoz, ehhez a templomhoz, and it's the middle of the night, az éjszaka közepén, and we're freezing cold and soaking wet, és csuromvizesek vagyunk, és nagyon-nagyon fázunk, and we're starving from hunger and thirst, éhesek és szomjasak vagyunk, we're standing outside the door of the church covered in mud, suffering, kint állunk a templomon kívül, sárosak vagyunk, és szenvedünk, and we knock on the door. kopogunk az ajtón, And one of our brothers answers the door and says, who are you? és az egyik testvérünk jön kinyitni az ajtót, kik vagytok? And we say, I'm Leo, this is Francis. Én Leó vagyok, ő pedig Ferenc. We've come to be with you, very hungry and tired and thirsty and cold. Jöttünk, hogy itt lehessünk veletek, nagyon fáradtak vagyunk, fázunk, éhesek és szomjasak vagyunk. Please give us shelter. Kérlek, adjatok nekünk We're your menedéket. brothers. Testvéreid vagyunk. And Francis told Leo, he said, perfect happiness is, at that time, Ferenc azt mondta, hogy a tökéletes boldogság az az, hogyha ilyen helyzetben, that brother looks at us and said, you're not our brothers. hogyha ez a testvér ránk néz, és azt mondja, hogy nem vagytok ti a You're some testvéreink, bogus pretenders, you're thieves. csalók vagytok, tolvajok, You deserve to bogus be személyek, punished. akiket meg kell büntetni. Get out of here. Takarodjatok innen. And they slam the door in our face. És az arcunkba vágja az ajtót. I would consider that to be perfect happiness. Ezt tökéletes boldogságnak tekinteném. And then we're standing out there. Maybe we're going to die. We're so cold. We're so hungry. We have no place to go. We knock on the door again. És akkor kint állunk, és nagyon fázunk, nagyon éhesek vagyunk, lehet, hogy meg fogunk halni, újra kopogtatunk. And he comes back to the door, the same brother, És ugyanez a testvér visszajön az ajtóhoz, and becomes really angry. és nagyon feldühödik. He says, you again. Megint ti vagytok? And he picks up a stick and he starts beating us. Felkap egy botot, és verni kezd minket. I consider that to be perfect happiness. Ezt tekintem a tökéletes boldogságnak.
In English, there's a word masochist. Masochist is a very sick person who experiences pleasure when someone beats him or hurts him. Mazochizmus jut az embernek az eszébe, ugye mazochista az, aki boldogságot tapasztal abból, hogyha valaki szenvedést okoz neki. And we call that act masochism. This is not masochism. De ez nem mazochizmus, This is a very, very deep mood of a devotee. hanem egy baktának a nagyon mély hangulata. That whatever suffering I experience, Hogy bármilyen szenvedés is tapasztalok, if it brings pleasure to the Lord, hogyha az Úrnak ez örömet okoz, if by that suffering I can show my sincerity to the Lord, hogyha ezáltal a szenvedés által meg tudom mutatni az őszintességemet az Úrnak, and by that suffering, if I can develop some compassion and tolerance, és ha ezáltal a szenvedés után valahogyan ki tud fejlődni bennem valamilyen együttérzés és tolerancia, that's my greatest happiness. akkor ez a legnagyobb boldogságom. It's a very difficult thing to understand. Nagyon nehezen érthető. And therefore Bhaktivinoda Thakur, he sings, Ezért Bhaktivinoda Thakur ezt énekli. Tomara sevaya dukkha hoya jata seyota parama sukha bolo. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Hare. That whatever suffering comes in my service, that's my greatest happiness. Hogy bármilyen szenvedés is jön a szolgálatom során, ez a legnagyobb boldogságom. I'd like to finish by reading from you excerpts from two short letters from Srila Prabhupada. Azzal szeretném befejezni, hogy 2 rövid leveléből Srila Prabhupádnak felolvasok egy-egy idézetet. Okay, in these letters, Prabhupada says the same thing twice. And I want you to listen carefully and tell me what is it that Prabhupada says twice in both letters. Azt szeretném, ha nagyon figyelmesen hallgatnátok, és észrevennétek azt, hogy mi az, amit Srila Prabhupád 2-szer mond. First letter was to Ajita Das in 1974. Először 74-ben Ajita Dasnak írta ezt a levelet. Please accept my blessings. Kérlek, fogad I áldásaimat. beg to acknowledge receipt of your letter, Köszönöm a leveledet. along with the new publication in Swedish of my English book, Krishna Consciousness, the Topmost Yoga System. A Krishna tudat a legmagasabb rendű jóga rendszer című könyvem nyomtatásával kapcsolatban. Of course, I cannot read Swedish. Svéd nyelven. Köszönöm, hogy ezt elküldted, de nem tudok persze svédül. But looking through this book has given me unlimited bliss. De az, hogyha végignézhettem ezt a könyvet, ez végtelenül nagy boldogságot ad nekem. After all, this is my prime duty. Végső soron ez az elsődleges kötelességem, To publish books on Krishna consciousness. hogy könyveket nyomtassak Krishna tudatról. The printing of the book appears excellent. A könyv a nyomtatás maga kitűnőnek You will látszik. conquer Europe with these books. Te le fogod győzni egész Európát ezekkel a könyvekkel, I can only hogy thank meg you. fogod hódítani. Prabhupada said, I can only thank you again and again. Csak újra és újra szeretném megköszönni. In sincere gratitude for producing this literature. Őszinte hálám azért, hogy ezt az írást kinyomtattad. And I pray to Krishna to bless you with all spiritual advancement. És imádkozom Krishnához, hogy megáldjon minden lelki fejlődéssel. Okay, that was one letter. Ez volt az egyik levél. Second letter. Második. What is the thing that Prabhupada says twice? Mi az, amit ugyanez még egyszer elmond Prabhupád? This is a letter to my dear friend Dinabandhu Prabhu. Ez a drága barátom Dinabandhu Prabhu számára írt levél. Prabhupada wrote him, Dinabandhu Prabhu was in Portland, Oregon. Oregonban, Portlandban volt Dinabandhu Prabhu, amikor megkapta ezt a levelet. Prabhupada said, thank you again and again for distributing my books with great enthusiasm. Újra és újra köszönöm, hogy nagy lelkesedéssel osztod a könyveimet.
Now try to double this enthusiasm. Most próbáld megkétszerezni ezt a lelkesedést. Anyone who even touches one of our books gets such great benefit. Bárki, aki csak hozzáér, megérinti ezeket a könyveket, nagyon nagy hasznot kap ebből. Give them to everyone. Mindenkinek ad oda őket. Because you are all very sincere and working very hard. Mert mindannyian nagyon őszinték vagytok, és nagyon keményen dolgoztok. Krishna is giving you all facilities. Ezért Krishna megad nektek minden lehetőséget. So there's something Prabhupada said in both letters. What was that? Valami, amit Prabhupád mind a két Anybody levélben mondott, notice? valaki felfigyelt rá? Thanking them. Thank you again and again. Igen, köszönöm, újra és újra köszönöm. That's pretty far out. Prabhupada wrote, thank you again and again for the same service. Ezt írta Prabhupád mind a két szolgálatra. Dinabandhu Prabhu told a story about this letter. Dinabandhu Prabhu elmesélte a történetet erről a levélről. He said that he got this letter from Srila Prabhupada and he read it out to the devotees. Mondta, hogy megkapta ezt a levelet Srila Prabhupádtól, elolvasta a baktáknak. And then they went out for book distribution. Aztán That day. kimentek könyvosztásra aznap. And he approached one young man. És valami fiatal emberhez odament. Said, please take a book. Kérlek, vegyél egy könyvet. The young man said, no. Mondta, hogy nem. And then Dinabandhu Prabhu remembered this letter. És Dinabandhu Prabhu emlékezett erre a levélre. He said, sir, please at least touch the book. Akkor legalább nyújj hozzá. And so the young man touched the book. Hozzányúlt, And he turned around and walked away. és elment. Then a moment later, he came back. És egy pillanat múlva visszajött. He said, I want that book. Akarom ezt a könyvet. And he took the book. És megvette. So if somebody just touches the book, Ha csak megérintik a if könyvet. somebody just sees a devotee out there doing that, Ha valaki csak lát valakit, lát egy baktát, aki ezt csinálja, then it's a great success. már az is egy hatalmas And siker. you can be confident that Srila Prabhupada is saying, És bízhatok abban, amit Srila Prabhupád mond. thank you again and again. Köszönöm újra és újra. Thank you very much. Srila Prabhupada ki, Srila Prabhupada Sankirtan Marathon ki, Gaur Premanandi Hari Hari Bo, Vanchakopa Darubhishcha, Kripa Sindhu Bhyevacha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo, Ananda Koti Vaishnav Vrindi ki jai. Srila Prabhupada.